Hello! Sziasztok, drága véreim! De jó kezdődik a vlog. De jól kezdődik. De jól kezdődik. Édes egykumáim. De jól kezdődik. Beleszirénázott a mentő. Köszi, Pista! Ja, na. Az a helyzet van, drága véreim, hogy elérkeztünk egy újabb részéhez a sorozatunknak, amiről hát nem gondoltam volna, hogy megírjuk, de látjátok, hogy megértük. Tehát itt az újabb epizód, nevezetesen a 6. rész. És akkor itt ragadom meg az alkalmat, hogy mindenkinek szeretném megköszönni, akik megtekintették az eddigi előző részeket. Például az 5. rész az szám szerint 19 megtekintést kapott, ezt a mai napon néztem meg. Mindenkinek nagyon szépen köszi, aki időt szánt rá és megtekintette, nagyon aranyos, köszönöm. Ezzel is segítitek a munkámat, illetve lett egy új feliratkozóm is, így már 4 feliratkozója van a csatornának, nem tudom ki volt az. Minden esetre köszönöm, hogy feliratkozásával támogat és segíti a további működését a csatornának. Úgyhogy így tovább, hajrá, hajrá, drága véreim, aki még nem tette, az nyugodtan iratkozzon föl. Lájkoljátok, osszátok az oldalt, a csatorna linkjét, mutassátok meg barátaitoknak, ismerőseiteknek, hogy a tartalmaim és a nevem minél szélesebb körben és minél több emberhez eljussanak. Hát az a helyzet, hogy ez egy nem mindennapi epizód, édesvéreim, mert egy különleges dolgot szeretnék nektek bejelenteni. Na már most, ugye itt vagyunk a DNS Valéria utca 8-as számú épület 4. emeleti lakásában. Ugye itt élek anyuval, ezt már az előző részekben már ecseteltem. Viszont az a helyzet van, hogy holnap után elköltözöm minden. És nem csak én egyedül, hanem jön velem a védelmezőm Hedvig is. Tehát együtt megyünk. Hát az okokba úgy kifejezetten nem mennék bele, hogy miért költözöm el, meg minden. Hát maradjunk annyiba, hogy személyes, meg magánjellegű okok. Hát hogyha talán egy okot kifejthetek, az az, hogy igazából ami az egyik, a sok közül, az egyik fő ok a sok közül az az, hogy úgy döntöttem, hogy szeretném elkezdeni az önálló életet. Azért így lassan a 29. felé közeledve már azért jogosan merül fel az ember fiában az a gondolat, hogy hát talán nem kéne egész életünkben az anyuka nyakán ülni és mindent ő rá bízni, hanem igenis meg kell tanulni, élni, talpra állni önállóan és önállóan élni az életet. Úgyhogy ennek fogok nekivágni. Remélhetőleg sikerrel.
Hát majd meglátjuk. Egyébként ne aggódjatok, nem olyan messzire megyek ám, mielőtt azt hinnétek, hogy hú, elmész a másik végébe az ország. Nem az ország másik végébe megyek, hanem itt maradok a városba, csak egy-két utcával odébb költözöm. Van itt egy bocsánat, közben ásítok. Van itt egy apartman, amely a parkszálló nevet viseli. Na, oda fogok én beköltözni. Hát igaz, hogy rámegy a teljes jövedelmem, a nyugdíjam. 80 000 kell fizetni havonta, de leszarom. Még nem tudom, hogy fogok majd enni, meg minden, ám majd megoldjuk. Elkezdek szépen dolgozni, azt akkor keresem a pénzt, és akkor már nem csak a lakásfenntartásra, hanem kajára is lesz pénz, úgyhogy das wie, úgy bizony da. Jaja, ez lesz így első körben. Aztán, hogy a nyár folyamán még mi lesz, azt még nem tudom, de tudom. Lesz még például olyan is, hogy bocsássatok, meg nem hallottatok semmit. Lesz még olyan is, hogy július 18-án megyünk Gerjenbe ABCD koncertre. Úgyhogy ha majd szeretnétek, akkor lesz koncertes vlog is. Majd igyekszem nem beleordibálni a mikrofonba, mert én az a baj velem a rockkoncerten, ha engem elkap a gépszi, akkor kész, akkor hülye vagyok. Hát de meglátjátok, hogy jó lesz, úgyse volt még koncertes vlog, hát akkor majd most lesz. A július 18-án irány Gerjen, és kapaszkodjatok meg, ha még ez mindig nem lenne elég, akkor megpróbálunk egy olyat is foganatosítani, hogy szeptember 3-án pedig elmegyünk a Barba Negrába Ossian koncertre. Hát azt nem ígérem meg 100%-osra, hogy tényleg elmegyünk, de maradjunk annyiba, hogy megpróbálunk, de egyelőre maradjunk a nyárnál. Úgyhogy hát így most ezek a tervek vannak kilátásban, meg az, hogy most elkezdek dolgozni majd Ponyhádon, itt a közelben. Ha sikerül rávennem a főnököt, hogy fölvegyen, akkor majd el fog kezdeni dolgozni, és majd egy üzembemutatót is fogok tartani, de mondom, ezt még ne vegyétek biztosra, majd előbb derüljön ki, hogy tudok-e dolgozni majd vagy se. Hát majd meglátjuk. Ja, és egy kicsit visszakanyarodva a költözésre. Magáról a szállóról azt kell tudni majd, ahol megyek, hogy ez egy 3 emeletes épület, és ilyen kis szobalakások vannak benne, tehát minden egy szobába be van téve. A fürdőrészleg, a konyhabútor, az asztalod, a hűtőd, a mikród, a minden, amit akarsz, tehát lényegében egy ilyen apartman, amiben minden benne van. Nagyon kellemes, jó, csöndes környezetben van, úgyhogy hát nagyon bízom benne, hogy jó helyen leszünk, hát majd kiderül, ha odaérünk. Hát ami az időjárást illeti, nem tudom mennyire hallatszódik, de csivitelnek a madarak. Kicsit feljebb húzom a redőnyt. Úgy, ez. Nagyon kellemes, barátságos, szép nyár kezdeti idő van. Hála a mennyvének.
tényleg szép idő van, és remélem, hogy egész nyáron ilyen kellemes és szép időnk lesz. Hát legyen így. Jó Isten adja, hogy úgysem csak közben itt rendezkedek. Nézegetem itt, hogy a dolgaimat, hogy majd mi kell, mi nem. Úgyhogy hát nem lesz egyszerű életünk itt ezen a parkszálon, vagy mi a neve, mert tulajdonképpen mindent magamnak kell majd elintézni. Hogyha valamit akarok, azt lényegében mindent saját magamnak kell megoldani. Úgyhogy hát kicsit se lesz rózsás az életem, nem mintha így valami hűde rózsás lenne, de hát azért így még valami megkönnyebb a helyzetem, mivel hogy itt van anyu. De hát na, tudjátok, meg kell újulni, föl kell készülni. Kihívásokra, csak én most egy kibaszott meg magam vagyok, meg képzeljétek el, hogy nem találom az irattartómat, ami nagyon jó volna, ha megvolna. Közben itt vagyok, drága véreim, csak keresek, kutatok. Mi van, meg mi nincs. Mert azért azt jó, hogyha az ember tudja, hogy milyen van, meg milyen nincs. Ajjajjaj, gyerekek, micsoda keveredés, kavarodás van itt, te Atya Szent Úristen, ajjaj. Na, lesz mit majd még itt elrendezlek, ajjaj, bizony. Jaja, édes egy komáim, bizony. Halleluja, öröm és boldogság. Jelentem, hogy megkerült az igazolványtartóm, kiderült, hogy benne van a hátizsákomnak a kis ilyen kis belső zsebébe, ugye ahova be szoktam rakni. Úgyhogy, na, ha már majd megevett az idegőrsbe, az meg, hogy te Jézus Mária, mondom, hát hol a jó Isten verésébe van. Aztán kiderült, hogy megvan az, csak nem jó helyen kerestem. Mert kiderült, hogy nem itt van bent a szobában, hanem ott kint a szekrényben, méghozzá a táskában. Úgyhogy hát levert a víz, gyerekek. Tehát gondoljátok bele, amikor nem tudom, a dereka, meg vagyok. Tehát gondoljátok, hogy mennyire nem kellemes, amikor az ember keresi a személyigazolványát és nem találja. De hála jó Istennek, hogy megvan, úgyhogy most már nem kell félni semmitől. Na, de hogy ne pofázzak annyit fölöslegesen, csináljunk is valamit. Én azt mondom, hogy gyertek velem, és ígyunk meg együtt egy finom kávét. Mert tudjátok, a kávé az jó, finom, úgyhogy arra biztatok mindenkit, hogy akkor
most tartsatok velem. Na, úgy döntöttem, hogy mégsem megyünk ki a konyhába kávézni, mert anyu már lefeküdt pihenni kicsit, és hát mondom, akkor eszi fene, nem ébresztem föl, hanem akkor ha már kávézás, akkor ezt megtehetem itt a szobában is. Az áldozatunk pedig ő lesz. Ez a 3 az 1-be kávé, amit majd mindjárt egy olló segítségével ki fogok nyitni. Arra kérem a látássérült sorstársakat, hogy ezt ne csináljátok utána, mert aki nem ért az olló használatához, az ne kezdjen bele, mert nagyon veszélyes produktum. Tehát inkább nyissátok ki kézzel, vagy körömcsipesszel, azért az mégiscsak veszélytelenebb. Mert aki nem tud az ollóval bánni, az mondom inkább hozzá se fogjon. Inkább kérjen látósegítséget, vagy valami. Biztos, ami biztos. És jogos a kérdés, hogy hát én hogy merek mégis ollóhoz nyúlni. Abból az egy jogból kifolyólag, édes egy komáim, hogy ez nekem mi a szakmám? Népi kézműves kosárfonó. Ami azt jelenti, hogy nekem muszáj volt megtanulnom a körömvágó olló használatát, ha tetszett, ha nem, mert kosárfonás szerszámai között alapvető tételként szerepel a metszőolló, mint olyan, és meg kellett tanuljam, hogy kell használni, ezért mertem megcsinálni, hogy olló segítségével nyitottam ki a kávézacskót. Azoknak a látássérült sorstársaknak, akik esetleg nem jártasak abban, hogy kell az ollóval bánni, kisebb-nagyobb ollóval, akkor azok vagy úgy nyissák ki a kávézacskót, hogy kézzel, ujjal feltépik ezt az úgynevezett perforációt, vagy fognak egy körömcsipeszt, és akkor azt így hozzáillesztik a körömcsipesz lukjához azt a perforációt, és akkor elcsippentik vele. Az is egy egyszerű produktum, de az ollóhoz, aki nem ért, az ne csinálja, mert úgy levágjátok az ujjbegyeteket, vagy megszúrjátok magatokat, hogy akkor utána megnéztek kettőt, hogy hú, érzik az ujjam. Hát igen, pont azért, mert szóval értitek, mire akarok utalni. Na már most. És ha ezzel meg vagyunk, akkor most szépen meg fogom melegíteni a kávéhoz való vizet, már benn van a mikróba, be van készítve, úgyhogy egy pillanat és itt vagyok. Na, megtörtént a vízmelegítés, minden elég van készítve, kávékor is. Most jön a kedvenc részem, az, hogy szépen beleöntjük a porocskát. A porocskát. Das ist porocska. Na. Úgy van, én mellett ugye a rendes... Na, majdnem mellé nyitottam. Szépen. Az utolsó szemig minden bele. Lesz dobva. Na. Szépen. Most
teljesen jogosan jöhetne a kérdés egyébként, hogy hát te, öregem, miért ilyen szar kávét iszol? Hát, erre nagyon egyszerű a válasz. Azért, azért, drága véreim, mert másra nincs pénzem. Hát, ha lenne, akkor higgyétek el, hogy innék más kávét is, de sajnos, mit tudom én, mondjuk főzött kávét, de hát sajnos az anyagi helyzetem nem teszi lehetővé, hogy más kávét, vagy jobb minőségű kávét fogyasszak, mint ez a 3 az 1-be. Hát nyilván ez nem egy színvonalas kávé, ez csak arra jó, hogy az embert egy bizonyos ideig, mondjuk úgy, ébren tartja, hogy valami. Hát ebből azért úgy minimum az ember 2-3 általában megiszik naponta, mert ebből egy az semmi. Hát ahhoz, hogy ennek normálisan érezhető hatása legyen, ahhoz naponta minimum a 2-3 annak. Tehát azt. Meg hát ugyebár az is fontos, hogy az ember a kellő időben kipihenje magát. Ez is nagyon fontos. Mert na. Hogyha az ember nem pihent rendesen, akkor hiába iszik elegendő kávét, akkor, hogyha a szervezete nem pihen, nem alussza ki magát az ember éjszaka, akkor bizony hiába a kávé, akkor az nem segít. Úgyhogy bizony kávé az csak akkor tud a szervezetre pozitívan hatni, hogyha a szervezet is ki van pihenve. Ezt azért jó, hogyha leszögezzük. Hát ez, amit most csináltam kávét, ez nagyon finom lett, jól eltaláltam. Minden szempontból, a vízmennyiséget is. Szóval egy szóval sikerült jót csinálnom. Hála Istennek. Jó, gyerekek. Mit elnyújtóztam az ágyamon. És akkor hogy is énekli ilyenkor a Demér Rózsi, hogy fekszem az ágyon. Hú, gyerekek, képzeljétek el, nem is meséltem. Múltkor volt lenn nálam a Pavel, az én öreg barátom. Tudjátok, a Paul Julián, én mindig csak Pavelnek hívom, a Pavel. Nem volt nálam jó múltkor, meglátogatott, megint lehoztam. Megint itt töltött nálam egy hétvégét, ugye péntektől hétfőig, mert ugye pont pünkösd volt.
Azt mondja nekem a csávó, Paul, mert pénteken ugye busszal mentem, meg azzal is jöttünk visszafele. Csak a visszafele az annyira szar volt, hogy nagyon, nagyon gáz volt. És izéke, mit akarok már mondani? Annyira szar buszon jöttünk haza, ilyen Neoplan gecin, vagy mi volt az. Hedvignek se tetszett, ő meg még sírt is miatta, igaz babám? Ja. Mert ugye mikor a busz megy a pályán, akkor csinálja ezt a tudjátok, amit az ötödik részben is hallhattatok, na azt. A hangot adja ki folyamatosan, és Hedvig megijedt tőle. Meg hát a Paulnak se tetszett, és akkor azt mondja, hogy te figyelj, Dávid, mi lenne, hogyha mondjuk vonattal mennénk vissza Pestig. Mondom, jó, rendben van, mondom, ám legyen, oké. Okay. És akkor végül tényleg vonattal mentünk vissza. Hú, jó volt. Úgy bizony, de. Jó volt, azt kérem szépen, jó volt. Úgyhogy. És akkor végül úgy volt, hogy vonattal mentünk vissza Pestre. Utána Hedvig azt mondta, hogy jöjjünk hazafelé is vonattal. Mondom, jó, Hedvig, te akartad. Mondom, akkor jöjjünk vonattal. Oké, mondom. Azzal is jöttünk. Igaz, Héda? Ja. Bizony. És amúgy egyébként elmondom nektek, hogy a vonat sokkal kényelmesebb, mint a busz. Sokkal nagyobb, kényelmesebb, jobb minden szempontból. Úgyhogy ja, szóval jó volt, és megbeszéltük, hogy ezután, hogyha megint jön le Pestről, akkor már majd vonattal is fogok fölmenni érte. Hát akkor innentől kezdve, ha Pestet csináljuk, akkor vonattal fogok menni. Ja. Bizony, kérem szépen tisztelettel. No, hát édes egy komáim, itt vagyok, csak hát belemerültem egy kicsit így a hírek olvasgatásába, és hát eléggé megdöbbentő hírre bukkantam, képzeljétek el, hogy ugye van ez a, nem tudom ki ismeri ki, nem, van ez a Magyar Péter nevű fickó, most csúnyább jelzőt nem mondjak rá. Szóval van ez a fickó, közben kinyitottam az ablakot, már kicsit meglát itt a levegő. És ugye ez a csávó, hát ez honnan is került elő, ugye mikor emlékszünk, mikor kirobbant ez az úgynevezett, most szépen fogalmazva a kegyelmi,
Ugye akkor lemondott Novák Katalin köztársasági elnök és Varga Judit volt igazságügyminiszter. Na most ez a Magyar Péter utóbbinak, tehát nevezetesen Varga Juditnak volt a férje. Na most ugye ez a Varga Judit elvált ettől a fickótól, nagyon helyesen, mert ez a csáv, hát még embernek sem nevezem, mert nem az. Ez a fickó egy nővelő idióta állat, hogy durvábban ne fogalmaznak. És most ez veri a nyálát, hogy majd ő kitallal a Fideszről, majd ő izél a kormányról, majd ő leleplezi a kormányt. Hát leleplezed ám a jó. Azt. És most egyfolytában járja az országot, haknézi, utcára hívja a fiatalokat, hogy mer a kormány, így mer a kormány, úgy, mert hogy a propaganda, meg a mit tudom én micsoda, hogy őt bántják, de azért hadd kérdezzem meg a kötelező tiszteletre, és nem joggal. Gyerekek, opá. Na, ezt Magyar Péternek, meg még ezt is szeretettel, kedves Magyar Peti, meg ezt is szeretettel, drága hátsó felemtől. Petikém, ezt én, Zsemberi Dávid küldöm neked sok szeretettel. Tudok ennél még durvábbat is, majd ne aggódj, küldök neked még csomagot. Úgyhogy kapsz még ennél sokkal nagyobb töltetet is, majd megmutatom neked mindjárt, hogy amúgy egyébként unblock mi jobboldali szavazók mit gondolunk rólad. Szóval nem akarom kimondani, mert akkor a YouTube letilt, semmi probléma. Majd drága kedves 600 hátsó feltájam majd. Na, ezt gondoljuk rólad, le vagy szarva. Ennyi, kedves Magyar Péter. Szóval ez most itten járja az országot, jön, megy a fiatalok között, és egyfolytában haknizik, hogy így propaganda, úgy propaganda, meg hogy őt bántják, meg hogy őt támadják, meg egyfolytában azzal próbálkozik, hogy majd ő mindenkit följelent, meg mindenkit beperel, meg mindenkit elszámoltat. Aha, igen, Petike, igen. Hát majd meglátjuk június 9-e után, hogy mit fogsz alakítani. Apropó június 9-e, nem tudom, hogy tudjátok, hogy mi lesz akkor, ha nem, akkor segítek. Európa Parlament és önkormányzati választás, kérem szépen tisztelettel. Amely választásnak hát igen komoly a tétje, hiszen most nem csak egyszerűen arról döntünk, hogy milyen képviselőket küldünk az Európai Parlamentbe, a jobb vagy baloldali képviselőket, hanem most arról is döntenünk kell, hogy Európát belerángathatják-e egy világháborúba, vagy küldünk békepárti vezetőket, akik végre leállítják ezt az egész folyamatot, és végre újra nyugalom fog honolni Európába, bár erre azt hiszem, hogy még várhatunk egy jó pár évet. Hát ugye az önkormányzati választás meg csak annyi, hogy településekre az emberek polgármestert választanak. Úgyhogy hát mindenkinek sok sikert kívánok, mindenki szavazzon tetszése elvei szerint. Én nem erőltetek senkit semmire, én tudom, hogy én jó magam kire fogok szavazni. Szerintem sejthető, hiszen a Facebookon egy jó néhány kiírás megtalálható avval kapcsolatban, hogy én melyik oldal felé is húzok, úgyhogy ezt most így a
vlog keretében direkt nem mondom, tehát én azért mondom, hogy mindenki szavazzon értékrendje, elve és döntése szerint, tehát arra, akire akar. Úgyhogy, hát Magyar Péterre visszakanyarodva, hát ez az ember, ez konkrétan most jelenleg oda szarik, ahonnan eddig evett, és most a mai hírekben olvastam, hogy az egyik utca fórumán úgy képzeljétek el, hogy minket, jobboldali patriótákat, fideszeseket kihaló félben lévő állatfajtának nevezett. Ez több mint 3 millió ember, és azért ez nagyon durván, ezzel nagyon durván belénk állt ez a csávó. Hát az a helyzet, hogy most én erre tudnék mit mondani, helyen jó falusi parasztosan én kinyitnám a szótárcsapomat, csak akkor attól félek, hogy 18-as karikát tennének a vlogom alá, meg akkor lehet, hogy le is tiltják a csatornámat. Úgyhogy engedjétek meg, hogy öreg barátomat, Gajdi Csottó műsorvezető urat hadd hozzam ide egy kicsit, egy pár mondat erejéig, majd ő elmondja helyettem is, amit gondolok. Ja, és még annyit szólnék, mielőtt behoznám Gajdics úr idézetét, remélem majd ő is fogja hallani ezt a vlogot, remélem biztos ő hozzá is eljutottak az előző részek, hát mert nyilván ugye fönn van a YouTube-on, akkor ezek szerint ő is láthatta, de hogyha nem látta az előző részt, akkor ez biztos, hogy látni fogja, tehát akkor előre szólok, hogy Gajdics úr remélem nem fog haragudni, hogyha most az egyszer Magyar Péter kapcsán kivételesen a vlogomban a maga hangja is szerepelni fog. Előre is elnézést kérek, de az a baj, ha én véleményezem Magyar Pétert, akkor bizony lehet, hogy letiltják a csatornát, és hát azért maga mégiscsak szebben tud fogalmazni, hát akkor jöjjön Gajdics Ottó idézete Magyar Péterről, aki valami ilyesmit gondol róla, hogy figyeljétek csak. Bazd meg! Ezt veretesen oda mondta, kedves Ottó. Ezt! Tanár úr! Gratulálok. Ehhez más hozzáfűzni valahol nincs is. Teljes mértékben abszolút egyetértek magával. Kedves Gajdics tanár úr! Igazán sajnálom, és megmondom őszintén, bánom, hogy kicsit fáj a szívem, hogy nem lehettem a tanítványa, mert azt hiszem, hogy akkor kicsit több illem szorult volna belém a maga szárnyai alatt, de így ezt veretesen megfogalmazta, és hát még jó is, hogy kisípolták, mert azt hiszem, hogy akkor szerintem na, hát Gajdics úr, ez egy veretes vélemény volt, ehhez nem is tudok mást mit hozzáfűzni, úgyhogy Magyar Péter tényleg ennyi vagy te, szarjankó, még annyit mondok. Tehát azért én nem tudom ti, hogy vagytok vele, drága barátaim, de én azt gondolom, hogy most lehet, hogy csúnyán fog hangzani, de nem szarunk oda, ahonnan eszünk. Tehát értitek? Most nyilván én is hozhatnék példákat, hogy
rosszba vagyok édesanyámmal, nem igazán fényes a viszonyunk, mert valóban nem az. Tehát ez, ha ennyit elmondhatok a családomról, akkor ennyit azért csak ki lehet fejteni, hogy hát bizony nem túl fényes mostanában a kettőnk viszonya. Azt nem kezdem el részletezni, hogy miért, meg ez miben nyilvánul meg, maradjunk annyiba, hogy egymással eltérő nézeteink vannak. Anyu ez a tipikus régi módi gondolkodású, én meg ez az igazi lázadó, már pedig kitörök, már pedig megcsinálom, ez az anya meg ez az igazi, jó van, törődj bele, fogadd el. Tehát igazából eltérnek a nézeteink, de olyat sose tudnék megcsinálni, hogy ha bárhova elmegyek, akkor a családomat, meg a felmenőimet válogatott szitkomokkal illetem, hiszen, mint ahogy már az előbb mondtam, nem szarunk oda, ahol egy időben elvett az ember. Tehát azért ilyet nem csinálunk. Ez a Magyar Péter ez megcsinálta. Tehát ő a Fidesznek az egyik, mondjuk így, eltartottja volt, aki Varga Juditon keresztül volt ugye a Fideszben ismerettsége, de egyébként, ha Varga Judit nem lett volna, akkor ez a csávó, ez a Magyar Peti valószínű, hogy sehol nem lenne még a mai napig sem, mert konkrétan ez volt az a hölgy, aki konkrétan őt fölemelte, fölkarolta, eltartotta, éveken keresztül elviselte, eltűrte minden mocskosságát, aljasságát, minden személységét, már bocsánat, hogy így fogalmazok, de tényleg, tehát milyen ember az, aki a magasabb pozícióban lévő feleségét egyfolytában szapulja, verbálisan bántalmazza, volt, hogy fizikailag is, hogy derékszíjjal esett neki, könyvekkel esett neki, hát ez már kimerül, ez már a fizikai bántalmazásnak a fogalma, meg ilyet, hogy a miniszterasszonyt védő rendőrnek neki támad, meg fenyegeti, hogy majd ő így meg úgy beperel mindenkit. A Petike, hát azért álljál már meg egy kicsit, azért vegyél már vissza az arcból, mert drága sorstársam mondta, szintén látássérült sorstársam, akivel még annak idején sok éven keresztül egy iskolába jártam, hogy te figyelj, egyet jegyezd meg. Magaslóról kurva nagyot lehet esni. És ez valóban igaz. Tehát én azt üzenem, kedves Magyar Péter, hogy haknizzál, csináld csak, de hogyha majd pofára esel, akkor majd nem mi legyünk a hibásak. Ne azt mondja, hogy mert a fideszesek így, mert a fideszesek úgy. Tehát azért ez már kicsit durva. Tehát az, hogy oda szarik, ahonnan evett, azért ez meglepően durva és abszurd. Azt hiszem, nem tudom ti, hogy vagytok ezzel, majd nyugodtan írjátok meg kommentbe, de én ezt nagyon undorító és exakt dolognak tartom, hogy tehát, ha én vagyok egy közösségben, mondjuk, mit tudom én, legyen az akár vallási, vagy akár baráti közösség, hát hogyha mondjuk akkor mondjuk úgy alakul, hogy szétválnak az útjaink, akkor nyilván azért az a közösség engem befogadott, az a közösség engem elviselt, még a hibáim meg a hülyeségem ellenére is. Tehát tulajdonképpen akkor, ha ebből a kontextusból nézzük, akkor én ennek a közösségnek csak köszönettel tartozom, és nyilván nem fogok oda szarni, ahonnan ettem. Tehát ez a különbség mi köztünk, meg az ilyen Magyar Péter fajták között. Úgyhogy hát ennyit erről. Aztán, hogy még meddig fog tartani ez a haknizása, nem tudom, de remélem, hogy most hamarosan abba hagyja, mert már kezd nagyon unalmassá és monotonná válni a csávó. Én már, ha csak a hangját meghallom, egyébként rosszul vagyok tőle, és nagyon remélem, hogy Tolna vármegyében nem teszi be a lábát, mert akkor nem tudja, hogy kivel kezd. Úgyhogy Petike,
Nagyon vigyázz, hogy hova mész, mert egyszer még megütheted a bokádat. Jó? Én szóltam. Én szóltam, Peti. Jó. Én figyelmeztettelek. Úgyhogy nagyon vigyázz, hogy merre császkálsz. Na. Idők drága végeim, csak közben rendezkedek egy csöppet. Nagyjából elkezdem átgondolni, hogy mi az, ami kell, mi az, ami nem. Nézegetem itt a szekrényt, nézegetek itt most minden anyja. Jó, most majdnem csúnyát mondtam, micsodáját. Hogy mi kell, mi nem kell, mit vigyünk, mit ne vigyünk. Ajjaj, minden, ajjaj. Pócsító elkezdve itt, aztán most van minden, mint a busuba. Szokták mondani, hogy van itt minden, mint abban a bizonyos legénységben. Én meg neki baszom a könyökömet a radiátornak. Bravo, Dávid, ügyes. Azt a szentségét, mennyi pulcsi van itt, te Jézus. Ó, és még egy klasszinket is. Látom, ha jól látom, hogy ez pulóver. Puló. Méghozzá nem is akármilyen póló, szegény ki van fordítva. Ugye most hónap után ugye költözöm, ugye már mondtam a vlog elején, és ezt nem tudom, már mondtam-e, hogy néz ki a szálló, ahol menni fogok. De ha még nem, akkor hát mindegy, nem ismétlem magam, mert szerintem már mondtam egyébként, csak most hirtelen nem emlékszem. De hogyha beütitek a Google-be azt, hogy parkszálló Szexárd, akkor fog róla kiadni képeket, és akkor láthatjátok, hogy hát hogy is néz ki ez a kis épületecske. Hogy milyen nagyszerű tervezés ez az épület, ahová hamarosan jó magam is be fogok költözni, és élvezni fogom a vendégszeretetüket. És nagyon azt mondja anyukám egyébként, hogy hú, hát fiam, ezt meg kéne gondolni, mert hogy nem lesz ez így jó. Mondom, anya, mit kell ezen átgondolni? Mondom, figyelj, hoztam egy döntést. Ezen nincs mit cicázni. Én eldöntöttem, hogy elmegyek, kész. Eldöntöttem, hogy elkezdem az önálló életet. Aztán majd én tudom, hogy alakuljon az életem, majd én eldöntöm, hogy nekem egyébként unblock mi a jó, vagy én mire tartok úgymond igényt. Tehát igazából annyival ez is a probléma, hogy rettentően makacs és mindent ő akar megtervezni. Mindenben ő akar lenni a szervező, a tervező, hogy majd én tudom, ja hát. Aztán a majd én tudom, az meg oda lyukad ki, hogy az ember egyszer megelégít és ott hagyja. Szóval értitek. Én elhiszem, hogy ő az idősebb, ő a tapasztaltabb, nyilván neki azért már van bizonyos fokú rálátása
a világ dolgaira, hiszen azért mégiscsak egy 60, több mint azért már a 6. X-et jóval átlépett asszonyról beszélünk, tehát azért ő már, hát ha valaki, ő csak tudja a világ dolgait, ebben semmi kétségem nincsen, meg ezt én nem is cáfolom meg az ő világlátását, az ő tudását a dolgokkal kapcsolatban. Nyilván valamilyen szinten érthető, hogy félt, hiszen hát mégiscsak az egyszerűen fia vagyok. Szeretné, hogyha minden rendben menne, de megnyugtattam, hogy mondom, hogy nem lesz semmi baj. Meg, baj nem lesz. Pofára esni nem fogok. Igyekszem mindent tényleg úgy csinálni, hogy jó legyen. Tényleg úgy várok a lehetőleg természetesebben hozzáállni ehhez az egészhez. Csak ehhez az is szükséges, hogy ő is egy kicsit megértőbb legyen, egy kicsit azért felfogja, hogy itt azért nem csak arról van szó, hogy random el akarok költözni, hanem egyszerűen arról van szó, hogy én tényleg szeretnék elkezdeni egy saját önálló szabad életet, amit én menedzselek, amit én navigálok, amiben én hozom meg a fontos döntéseket, amiről én tudom, hogy hát én érzem, hogy mi a jó nekem, én érzem, hogy nekem mire van szükségem, és ezt én szeretném menedzselni, én ezt szeretném tényleg egymagam kivitelezni, és hát ehhez bizony fontos az, hogy szóval értitek. Tehát amikor az ember kirepül a családi fészekből, úgyhogy hát bizony nem lesz egyszerű, nyilván ezt elismerem, főleg a kezdeti időszak az valamire nem lesz egyszerű, mert el kell helyezkedjek újra a munkavilágába, ahonnan egyébként tavaly sikeresen kiugattam magam, mert játszottam a nagy gyerekek, hogy na majd én megmutatom, hogy ki a fasz a gyerek, meg én aztán, de tudom, én aztán nagyon tudom a dolgokat, ja, hát aztán annyira jó sikerült a kis színjátékom, hogy 3 hónap után közölte a főnökasszony, hogy hát Dávidkám, akkor köszönjük szépen az eddigi munkádat, tovább nem tudunk munkát adni, el vagy bocsátva. És hát bizony egy egészen mostanáig töprengtem azon, hogy hát lehet, hogy mégiscsak azért én is hibás voltam, hogy így alakultak a dolgok, mert ha kicsit kisebb lett volna a pofám, akkor talán még a mai napig is alkalmazva lennék ott, már ki tudja. Na mindegy, szóval hát lényeg, hogy bizony most jön el az időszak, amikor tényleg nagyon meg kell magam embereljem, ha nem akarok még jobban, még ennél is jobban ráfalagni. Most van az az idő, amikor bizony azt kell mondanom, hogy hát igen, Dávid, meg kell tanulnod viselkedni, mert különben nagyon csúnyán rá fogsz faragni. Továbbiakban is, úgyhogy ezt azért így, ezt a exakt helyzetet elkerülve, akkor döntöttem, hogy jó, akkor ha ez kell, akkor megváltozom, ha változást kell, hát akkor megkapják. Oszt. Ennyi. Hát megpróbálok egy kicsit valahogy normálisabban hozzáállni a dolgokhoz. Azt a kurva életbe. Passzátok meg.
Ez egy szökvény sarok volt, és ráadásul az éles rész. Bassz meg. Júj, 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 júj. Ej, de kemény volt. Azt a kurva szentségét. Basszátok meg. Ezt tudobasztam. Az meg. Hogy az a rákos menti büdös, mocskos, hogy ne folytassam tovább a szófordulatot. Ezt ezt nagyon doboztam, skacok. Gyerekek, no para, semmi gáz, még egyben vagyok. Csak kicsit lemostam a vért, ami neki szabadul basszatok, úgy oda vágtam a fejem, hogy azt a büdös kurva életbe. Így, gyerekek, na ez az évszázad csapása volt valami. Hát, ez most oda baszott rendesen. Hát most kaptam, bazd meg. Hú, gyerekek. Azt a hétszentségét. Hát, ritkán mondok ilyet, de ez most engem is meglepett. Ez most rendesen odabasztam fejemet a izéba, a szekrény sarkába, de jó, hát azért olyan nagy voltam, megmaradok, ne aggódjatok. Na figyeljetek, hogy ide bármi olyan esek, csak hát egy kicsit ez most nekem is fajt, mondjuk ki. Ez most egy kicsit úgy engem is meglepett. Ez jó szó, gyerekek, jó szó, jó volt. Hú, azért ez most erős becsapódás volt. Kérem szépen tisztelettel, azért ez nem tudja fasza ütés volt. Azt a 7 centit neki. Éppen pakolok ki a szekrényből erre. Wow! Nem oda baszom a fejem. Hát de. Pont a legrosszabb részébe. Pont az éles sarkába bazd meg. De úgy odavágtam, mint a húzat. Így, gyerekek. Hát ezt most férfiasan bevallom. Ezt azért most úgy megéreztem tisztességesen. Ezt azért most én is megéreztem. Mert ez most koppan, de rendesen. Ez most koppan, gyerekek, de úgy Isten igazán. Ez most rendeset kuppant. Kérem szépen tisztelettel. Azt a büdös francba a világnak. Hát ez most odabaszott. Valljuk be őszintén, ez most azért odavágott rendesen. Akárhogy is nézzük. Hű, az anyja. Keserűjét neki. Próbálom ezeket a pulcsikat felakasztani a
válfára, csak hát ugye ez nem egy egyszerű folyamat. De majd én leegyszerűsítem. Hála Istennek, hogy nagyon jó kreatív érzékkel áldott meg engem a jó Isten. Na, leesett. Ezzel szórakozok itt ezzel a... Az meg és ez is leesik, hát komolyan mondom, gyerekek. Jaj, Istenem. Hogy itt már minden esik lefelé, van meg komolyan. Na látjátok, ilyen az, amikor az ember tényleg kapkod, készülődik, hogy na, minden jó legyen, minden helyére kerüljön, tényleg ne legyen semmi probléma, gond. Ezt a kurva szerencséit a világnak. Hú, hát ez most odavágott. Hogy ne fogalmazzak elegánsabban. Ez most oda baszott, kicsit nagyon. Kellenének majd nekem valahonnan válfák. Az a baj, hogy abban nagyon fogytán vagyunk. De mindjárt megoldjuk, hogy jó legyen ez. Ja, úgyhogy drága véreim, tehát bizony a elkövetkezendő pár nap az fog tartogatni itten meglepetéseket, azt hiszem, hogy bővivel. Közben itt a ruháimat rendezgetem, pakolgatom, akaszgatom ide a felakasztani valókat, ide a válfára próbálom szakszerűen felakasztani, ami egyébként sikerül is, csak ilyenkor szoktam azt mondani, hogy állj meg zenekar, állj. Ezen a válfán is már annyi minden van, ide főbaszva, felaggatva, ez a baj, hogy nekem még kéne valahonnan egy plusz válfa. Mindjárt megoldjuk. Na, hát jelentem, drága véreim, hogy nagyjából nagy részével meg vagyok. Hát még van egy-két apróság, amit majd esetleg ki kell dobni, mert egy pár cucc, ami mondjuk így el van használódva. Úgyhogy hát igen.
Szóval ez a költözés, gyerekek, ez mindig egy nehéz folyamat, mert ugye ilyenkor tényleg össze kell szedni az embernek mindenét, ami olyan, hogy fontos, mit tudom én, értékeit, dolgait, ezt, azt. Tehát minden, ami nekik kell, esetleg az új lakhelyén is, amire szüksége van például. Tehát azért ez nem egy 2 perces folyamat, hogy az ember csak úgy azt mondja, hogy na hát akkor jó van, el van intézve. Úgyhogy hát én egyébként nagyon várom, hogy beköltözzünk az új helyre, mert ugye velem Edvig is. Hát aztán igazából onnantól kezdve megváltozik az életünk, mert ugye itt hagyjuk anyut, teljesen más korszak kezdődik, más életstílus, más. Tehát lényegében minden más lesz, új lesz, bár a család azt pedzegeti, hogy nem biztos, hogy 2 hónapnál tovább bírni fogom, hát pedig fogom bírni, mert én elköteleződöm amellett, hogyha én is teszek azért, hogy jobb legyen, akkor nincs olyan, hogy nem fogom bírni. Ja. Hát ami pedig a nyár további részét illeti, majd lesz itt minden koncertek, jövés, menés, majd. Hát, hogy a sorozatnak 7. része lesz-e, azt még nem tudom, valószínű, hogy lesz, sőt több, mint valószínű. Csak azt ugye már majd a parkszállóval fogom forgatni. Biztosra nem ígérek, hogy pontosan mikor lesz, nem akarom, hogy aztán meg azon reklamáljátok, hogy hogy megígérted, hogy lesz és nem lett. Ja, hát azért nem szoktam biztosra ígérni, mert sosem tudhatom, hogy éppen mikor mi jön közbe, értitek? Tehát ez nem így működik. Hát oké, hogy megígérem, de mi, hogyha éppen nem jön össze, valami közben jön, valami, mit tudom én, zicser, vagy bármi, értitek? Tehát azért ez nem egyszerű folyamat. Úgyhogy hát na, 6. rész egyelőre az most így ennyi lett volna, gyerekek. Mindenkinek köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm, hogy velem tartottatok. Aki még nem tette, az iratkozzon fel a csatornára, tekintsétek meg a videóimat, lájkoljátok, osszátok, ismerőseitek, barátaitok körébe, hogy a hangom meg a nevem minél szélesebb körben eljusson hozzátok. Úgyhogy mindenkinek kívánok jó egészséget, erőt, szerencsét és kitartást. Legyetek jók, ha tudtok. Laveszbak Taló. Sziasztok!